Miért izgatja az emberiséget a fénynél gyorsabb utazás? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon egy olyan kérdésbe merülünk bele, ami egyszerre piszkálja a képzeletünket és a fizika határait. Létezhet-e fénynél gyorsabb utazás, és ha igen, észre tudnánk-e venni, ha valaki már használja? Kérlek, maradj velem, utána pedig oszd meg a gondolataidat a komment szekcióban. Van valami elementáris vonzás abban, amikor az emberiség határokat akar átlépni. Ám a fénysebesség, nos, az nem csupán egy újabb kihívás. Az a határ, a végső határ, legalábbis az Einstein-féle általános relativitás elmélete szerint. Mert ha valami gyorsabban halad a fénynél, az a jelenlegi fizika szabályai szerint egyszerűen tilos. Törvénybe ütközik, galaktikus törvénybe. De mégis újra és újra előkerül a kérdés, mi lenne, ha találnánk egy kiskaput, egy űrbeli elkerülő utat, egy téridő autópályát, ami lehetővé tenné, hogy ne a térben haladjunk, hanem inkább a teret mozgassuk körülöttünk. Itt lép be a képbe a warp meghajtás, vagy magyarosan mondva a térhajtómű, amely már régóta otthonosan mozog a tudományos fantasztikus irodalomban, a mozivásznon, sőt a videójátékokban is. És itt jön a csavar, ez az egész nem csupán science fiction, mert hiába született eredetileg a Star Trek világában az úgynevezett Alcubierre mező, amit egy mexikói fizikus dolgozott ki 1994-ben, matematikailag teljesen érvényes megoldás az Einstein-egyenletekre. Nem varázslat, nem mese, hanem egy nagyon is komoly fizikai modell. Ez az a pillanat, amikor a tudományos álmok elkezdenek mocorogni a valóság szélén. A kérdés persze nem az, hogy építettek-e már warp meghajtásos űrhajót, mert nem építettek, legalábbis amennyire mi tudjuk. A valódi kérdés inkább az, ha valaki valahol a galaxisban mégis megtette volna, akkor lennének-e nyomai? Lenne-e módunk észrevenni a téribő kavargását? A válasz meglepő. Talán igen. Ez a gondolat már önmagában hátborzongató. Mert nem arról van szó, hogy mi akarunk warp hajtóművet építeni, hanem arról, hogy vajon láthatjuk-e mások próbálkozásait, például úgy, hogy figyeljük a világegyetem legfinomabb rezdüléseit, a gravitációs hullámokat. Ha valahol egy ilyen buborék létrejön, és aztán mondjuk egy műszaki hiba miatt összeomlik, az olyan téridő remegést kelthet, amit a Földről akár észre is vehetünk. Az egész téma olyan, mint egy Sherlock Holmes-i nyomozás az univerzum színpadán. Nincsenek gyanúsítottjaink, csak elméleteink. De ha figyelünk, talán egyszer észrevesszük a buborék kipukkanását. Az lesz az első bizonyíték, hogy nem vagyunk egyedül. Nem csak az értelemben, hanem a technológiai lehetőségek versenyében sem. Ami tehát eddig pusztán álmodozásnak tűnt, ma már óvatos tudományos feltételezéssé vált. És ebben az esszében végig fogjuk járni, hogy miért lehet mégis logikus álmodni a fénnyel gyorsabb utazásról. Mert néha a legvadabb ötletek vezetnek a legmélyebb igazságokhoz. Mit enged meg az általános relativitás elmélete? A kérdés egyszerűnek tűnik. Ha a fény a leggyorsabb dolog az univerzumban, akkor hogyan lehet bármi annál gyorsabb? A válasz viszont olyan trükkös, mint maga a téridő, amit próbálunk megérteni. Albert Einstein 1950 és aztán 1915-ben lerakta annak az elméletnek az alapjait, amely azóta is minden téridővel kapcsolatos kérdésre válaszolni próbál, ez az általános relativitás elmélete. Az egész kulcsa, hogy a tér és az idő nem különálló dolgok, hanem egyetlen szövetté olvadnak össze, a téridővé, és ennek a téridőnek a görbülete határozza meg, hogyan mozognak benne az objektumok. Nem valamiféle mágikus erő, hanem maga a geometria szabályozza a mozgást. A fénysebesség pedig nem csak gyorsasági határ, hanem inkább a téridő sebességkorlátozó táblája.
A helyi szabályok szerint semmi sem haladhat gyorsabban a fénynél azonos helyen belül. De, és itt jön a kvantumszintű csavar, a téridő maga mozoghat, tágulhat, sőt össze is nyomódhat, és ezekre a mozgásokra nem vonatkozik a fénysebesség korlátja. Nézzünk egy példát. A világegyetem tágulása. Képzeld el, hogy két galaxis között feszítünk ki egy mérőszalagot. A galaxisok között nem az történik, hogy azok haladnak egymás felé, vagy távolodnak egymástól a térben, hanem maga a tér nyúlik meg közöttük. Ez a tágulás olyan gyors is lehet, hogy a galaxisok távolodási sebessége meghaladhatja a fénysebességet. Mindezt úgy, hogy közben semmi sem szegi meg a relativitás szabályait. Ugyanezt történik egy fekete lyuk belsejében is. Ott a téridő behajlik annyira, hogy semmilyen információ, még a fény sem tud kijutni belőle. Itt a téridő mozgása gyakorlatilag végtelen sebességnek tűnik a külső megfigyelő számára. És most jön a lényeg, ha tudunk olyan téridőmezőt teremteni, amely a téridőt maga előtt összehúzza, mögötte pedig kitágítja, akkor ebben a buborékban utazhatnánk úgy, hogy mi magunk nem lépnénk át a fénysebességet. A téridő tenné meg helyettünk. Olyasmi ez, mintha egy futószalag száguldana alattunk, miközben mi csak állunk rajta. Az utazás sebessége így nem attól függ, hogy mennyire erősen lépünk, hanem attól, hogy mennyire durván mozgatjuk a padlót. Ezt a gondolatot lovagolta meg Miguel Alcubierre is 1994-ben, amikor megmutatta. A relativitás egyenletei elméletileg megengednek egy ilyen téridő buborékot. Ő volt az első, aki nem csak álmodozott a Wald meghajtásról, hanem konkrét matematikai modellt is készített hozzá, amit ma már úgy ismerünk, Alcubierre mező. És most figyelj, ezek az egyenletek nem tiltják, hogy ez a buborék akár fénynél is gyorsabban haladjon. Mert nem az űrhajó mozog a térben, hanem a tér mozdul el körülötte. Ez pedig már nem sérti meg Einstein törvényeit, legalábbis elméletben. Na igen, de ha ennyire engedékeny az elmélet, akkor hol van az ördög? A válasz a részletekben. Mert bár a geometriát megengedik az egyenletek, az ehhez szükséges anyag az úgynevezett egzotikus anyag. Már nagyon más tészta. És épp erről fog szólni a következő fejezet. Hogyan működne elméletben egy Alcubierre buborék? A Ward meghajtás nem egy motor, nem egy hajtómű, és még csak nem is egy rakéta. Ez egy matematikai trükk, amely eltorzítja a téridőt, mégpedig pont úgy, ahogy azt a fizika legmélyebb törvényei lehetővé teszik. A kulcsa nem magát az űrhajót gyorsítjuk fel, hanem a téridőt manipuláljuk körülötte. Miguel Alcubierre, egy mexikói elméleti fizikus, a 90-es évek közepén merészen azt kérdezte, mi lenne, ha nem a hajót mozgatnánk, hanem a világot húznánk arrébb körülötte. Olyasmi ez, mint amikor egy szőnyeget hullámzásba hozunk. A hullám végighalad a szobán, pedig maga a szőnyeg nem mozdul el, csak a torzulás rajta. Ebben a képletben a hajó maga a nyugalomban lévő szőnyegdarab, a hullám pedig maga a téridő buborék, ami előre tolja őt. Az Alcubierre mező pontosan ezt csinálja. A téridő mögötte tágul, előtte pedig összehúzódik. Ez a kettős torzítás olyan buborékot hoz létre, amely elvileg akármilyen gyorsan haladhat, akár a fénysebesség többszörösével is, miközben az űrhajó belül semmilyen gyorsulást nem érezne. A fedélzeten ülő utasok számára az út sima és nyugodt volna, akár egy hétköznapi séta a parkban. Csak épp pár másodperc alatt elérnék az Alpha Centauri csillagot. Tegyük ezt még kézzelfoghatóbbá. Képzeljünk el egy légbuborékot egy jégtömb belsejében. A buborék nem mozdul, a jég viszont elcsúszik körülötte. Ha ezt a jégtömböt mi irányítjuk, akkor a buborék halad a kívánt irányba, anélkül, hogy önmagában bármit csinálna. Az Alcubierre buborékban utazó hajó pont így lenne mozdulatlan a saját világában, miközben a téridő mozdul meg alatta és előtte. A legzseniálisabb az egészben az, hogy ez nem valami trükkös, elnéző fantazmagória.
Ez az Einstein-féle téridő-egyenletek legitim megoldása. Olyan matematikai válasz, amit maga az általános relativitás megenged, sőt, támogat, ha elfogadunk néhány egészen furcsa feltételt. Mert itt jön a fordulat. Téridő ilyen szintű manipulálásához nem elég hétköznapi anyagokkal dolgozni. Nem elég vas, acél, hidrogén vagy atomenergia. Ehhez valami sokkal különlegeset kell. Negatív tömeg. Igen, jól hallottad. Olyan anyag, amely taszítja a gravitációt, nem vonzza. Olyan, ami felfelé esik. És ez nem holmi szenzációhajház képzelgés. Az Alcubierre buborék létrejöttéhez elengedhetetlen, hogy az űrhajót körülvevő buborék fala egzotikus anyagból legyen, amelynek tömegsűrűsége negatív. Ez a matematikai elvárás ahhoz, hogy a téridő megfelelően torzuljon. De még itt sincs vége a csodáknak, mert a számítások szerint már egy kis utazáshoz is csillagnyi mennyiségű energia szükséges. Nem 100 liter benzin, nem egy atomerőmű egyévi termelése, hanem például a hold teljes tömegének energiaegyenértéke, és ez még csak egy kis sebességű utazás lenne. Ha valóban szuperszonikus, akkor én mondani szuperfotonikus tempóra kapcsolnánk, az energiaigény a nap tömegének 1%-ára is rúghat, ami valljuk be nem épp spórolós megoldás. És még egy apróság, bár maga az Alcubierre mező mozgás közben nem bocsát ki gravitációs hullámokat, az indulás és a leállás vagy egy meghibásodás már igen. És épp ez a kulcs ahhoz, hogy észrevehessük, ha valaki más használja. Szóval elméletileg ott lebeg előttünk egy lehetőség, torzítsuk a téridőt, építsünk egy buborékot, és utazzunk bárhova a galaxisban, de csak akkor, ha tudjuk kezelni az univerzum legerősebb és legfurább anyagait. Ez már nem science fiction, ez a fizika peremvidéke, és ott mindig a legizgalmasabbak a kérdések. Miért nem tudjuk mégis megépíteni? Ha az Alcubierre mező annyira elegáns, annyira menő, és ne szépítsük, ennyire cool, akkor miért nem rohangálnak már a Warp meghajtású űrhajók a tejútrendszer csillagai között, mint galaktikus taxik a csúcsforgalomban? A válasz egyszerre banálisan földhöz ragadt és kozmikusan frusztráló, mert hiába létezik az elmélet, a gyakorlat brutálisan kemény falakba ütközik. Olyan falakba, amiket nem lehet kalapáccsal leverni, és sajnos még kvantumcsavarkulccsal sem. Kezdjük a legnagyobb akadállyal. Az Alcubierre mező megsérti az úgynevezett nulla energia feltételt. Ez nem egy sci-fi szabály, hanem egy fontos fizikai korlát. Azt mondja ki, hogy az anyag és az energia nem viselkedhet akármilyen módon. Például nem lehet, hogy egy adott térben negatív tömeg jelenik meg, amely taszítja a gravitációt. Az ilyen anyagot nevezzük egzotikus anyagnak, és ez nem csupán ritka, hanem jelen tudásunk szerint nem is létezik. Na de mi van a kvantummező elmélettel? Ott vannak például a Casimir-effektus furcsaságai, ahol két fémlemez között kvantumvákuum hatások révén úgy tűnik, mintha negatív energiasűrűség lépne fel. Igen, de az ott fellépő hatás elképesztően gyenge, és semmi köze nincs ahhoz az isteni méretű energiakülönbséghez, amire egy mort buboréknak szüksége lenne. Ráadásul, és most kapaszkodj, ha mégis lenne valamilyen módunk előállítani ezt az egzotikus anyagot, a buborék stabilan tartásához egy olyan viselkedést is elő kellene hívnunk tőle, amit még csak meg sem tudunk fogalmazni. Ez az úgynevezett állapotegyenlet, egy képlet, ami leírja, hogyan viselkedik az adott anyag a nyomás, a sűrűség és az energia viszonyában. Ilyen egyenletet azonban nem ismerünk egzotikus anyagra. Nem csak, hogy nem tudjuk gyártani, még azt sem tudjuk, hogy ha lenne, mit kezdenénk vele. És akkor jön a másik pofon, az energiaigény. A számítások szerint egy mindössze 1 kilométer sugarú warp buborék, ami tehát elég kicsi ahhoz, hogy éppen csak elférjen benne egy apró hajó, már olyan energiaszintet igényelne, mint egy egész bolygó tömege. És ha ezzel a buborékkal a fénysebesség 1/10-ével szeretnénk haladni, ami lássuk be,
még mindig csak lassú űrséta galaktikus mértékkel. Akkor is a nap tömegének 1%-a kellene hozzá. Nem, ez nem elírás. Ez konkrétan annyi, amennyi energia a napban keletkezik több millió év alatt. És ha valaki most azt gondolja, hogy na jó, de biztos van valami trükk, amivel ezt kikerülhetjük. Nos, a tudósok próbálkoztak. Eric Lenz például egy olyan alternatív megoldást javasolt, amely elvileg nem igényel negatív tömeget. De sajnos az energiaköltség itt is horrorisztikus maradt. Szóval mi a helyzet? Az Alcubierre mezőpapíron működik. De ahhoz, hogy a valóságban is megépítsük, olyan fizikai anyagra lenne szükségünk, ami nem létezik. Olyan viselkedéssel, amit nem ismerünk, és olyan mennyiségben, amit nem tudunk előállítani. Igen, ez olyan, mintha valaki azt mondaná. Meg tudom oldani az időutazást, csak adjatok egy hőálló unikornist, ami fordítva hámodik. Ez az, amiért ma, a 21. században még mindig rakétákat lövöldözünk a világűrbe. Mert bár a térhajtó műképe ott lebeg a sci-fi filmek neonfényes álomvilágában, a valóság egyelőre a gravitáció, a hatótáv meg a tartalék oxigénszint paramétereiben mérhető. És mégis a fizika nem tiltja meg a Warp-buborék létét, csak épp gyakorlatilag lehetetlenné teszi, legalábbis a mai tudásunkkal. De mi van akkor, ha valaki már megtette ezt az ugrást? Mi van, ha valahol valaki mégis összehozott egy ilyen buborékot, és az azóta már fel is robbant? Nos, akkor lehet, hogy a nyomai még mindig itt rezegnek körülöttünk, mint halk, de kimutatható téridő sóhajok. És erről fogunk beszélni a következő részben. Mi történik, ha egy warp-buborék összeomlik? Képzeld el, hogy egy idegen civilizáció valahol a galaxis túlsó peremén végre megépítette a warp meghajtás első működő prototípusát. Az egész bolygó újjong, egy újoncpilóta izgatottan készül az első tesztrepülésre, minden zökkenőmentes. Egészen addig, amíg egy apró kis figyelmeztető lámpa fel nem villan. A buborék instabilá válik, a téridő nem bírja tovább a feszültséget, és bum, az egész rendszer összeomlik. Nem marad más. Csak egy széttépett hajó, elpárolgott egzotikus anyag és valami, amit akár mi a Földön is észrevehetünk. Gravitációs hullámok. Na de mit jelent ez pontosan? A gravitációs hullámokat úgy képzeld el, mint a téridő fodrait. Ahogy egy követ dobsz a tóba, úgy kelt rezgést minden olyan esemény, ami az univerzum szövetében drasztikus változást okoz. Például fekete lyukak összeolvadása, neutroncsillagok tánca, vagy akár egy összeomló warp mező. Fontos tudni, hogy egy ilyen buborék, ha egyszer mozgásba lendült, állandó sebességgel haladva nem kelt gravitációs hullámokat. Olyan, mintha tökéletesen siklana a téridőn, zavartalanul. De amint gyorsul, lassul, vagy, ami a legfontosabb, összeomlik, a téridő rendje felborul, és olyan mértékű hullámokat kelt, amik akár millió fényévre is tovagyűrűzhetnek. És mit csináltak a kutatók? Lefuttattak egy sorsszimulációt, amelyekben azt vizsgálták, hogyan viselkedik egy Alcubierre buborék, ha egyszer csak megszűnik létezni. Az ehhez használt módszer neve numerikus relativitás. Ez annyit tesz, hogy a téridő változásait nem elméleti képletekkel próbálják megbecsülni, hanem konkrétan kiszámolják lépésről lépésre. Olyan, mint egy galaktikus animációs flipbook. Minden képkocka egy háromdimenziós pillanat a térben, és ezekből áll össze a teljes, négydimenziós eseményfilm. A kutatók először megadták a kezdőállapotot, hogyan néz ki a téridő és az egzotikus anyag a buborék belsejében. Ezután beállították az úgynevezett állapotegyenletet, vagyis hogyan változik az anyag viselkedése időben. Igaz, ezt egy kicsit megtippelték, hiszen nem ismerjük a valós egzotikus anyag természetét, de ha valami úgy néz ki, mint egy warp-buborék, viselkedik is úgy, akkor legalábbis valamit tanulhatunk belőle. És mi történt a szimulációban?
Amikor a buborék instabilá vált, először bezuhant önmagába, mint egy összeroskadó lufi. Majd villámgyorsan kitágult kifelé, körülbelül a fénysebességgel. Ez az impulzus hozta létre a gravitációs hullámok karakteres mintázatát. A kutatók úgy írták le az eredményt, mint egy fekete lyukak frontális ütközésének gravitációs jeleit. De annyi különbséggel, hogy hiányzik az úgynevezett lecsengési szakasz. Ez a rész általában azt jelzi, hogy az objektum, mondjuk az újonnan keletkezett fekete lyuk, lassan megnyugszik. De itt nincs mi lenyugodjon, csak egy szétrobbanó buborék van, és a semmi, ami marad utána. Amit tehát ezek a szimulációk mutatnak, az nem csak fizikai értelemben érdekes, hanem detektálhatóság szempontjából is szenzációs. Ugyanis ha valahol tényleg történt egy warp-buborék összeomlás, akár véletlenül, akár szándékosan, annak lenne lenyomata az univerzum szövetén. És ha elég közel történt, akkor még az is elképzelhető, hogy mi itt a Földön észre tudjuk venni. Ez az a pont, ahol az elméleti fizika összeér az észlelési technológiával. Az álom és a mérőműszer közös nevezőre kerül. És a kérdés már nem az, hogy lehetséges-e, hanem az, hogy észrevesszük-e, ha megtörténik. És erről fogunk beszélni a következő részben. Láthatjuk ezt az összeomlást a Földről? Oké, szóval valahol a galaxisban kipukkan egy warp buborék. A téridő remeg, gravitációs hullámok száguldanak szét, akár egy galaktikus csengőhang, amit az univerzum próbál átadni nekünk. De most jön a nagy kérdés. Tudnánk-e egyáltalán meghallani? A válasz talán igen, de csak akkor, ha jó fülünk van hozzá. És ezt a fület a tudósok úgy hívják, gravitációs hullámdetektor. A legismertebb ezek közül a LIGO, magyarosan kiejtve LIGO, ami nem más, mint egy lézeres interferométer. Ez egy elképesztően érzékeny eszköz, amely képes észrevenni, ha a téridő hosszúsága egy millimilliómod milliméterrel megváltozik. Igen, tényleg ennyire érzékeny. A LIGO és társai, például a Virgo, vagy a hamarosan elinduló LISA nevű űrinterferométer már most is észlelnek kozmikus ütközéseket, mint fekete lyukak vagy neutroncsillagok összeolvadása. Ezek a detektorok olyan, mint egyfajta hallókészülékek az univerzum suttogásához. De van egy apró gond. Az összeomló warp buborék által keltett hullámok nagyon magas frekvenciájúak. Az egyik szimuláció szerint egy körülbelül 1 kilométer sugarú buborék, amely a fénysebesség 10%-ával halad, 300 000 Hz-es gravitációs hullámokat hoz létre. Ez már bőven a megahertz közeli tartomány. Olyan, mint a világűrben elsüvítő, sikító hang. És most kapaszkodj, a LIGO jelenlegi érzékenysége néhány száz hertzig terjed. A 300 000 Hz az már túl van az érzékelési határon, mint egy kutyának szánt ultrahangos síp. A detektor hallgat, és csak azt mondja, nem hallom, túl magas nekem. Persze a tudósok már dolgoznak a következő generációs detektorokon. Ilyen például a kozmikus felfedező, az Einstein-teleszkóp vagy a LISA, ami az egész rendszert az űrbe viszi, távol minden földi zajtól. De ezek még mindig alacsonyabb frekvenciákra specializálódnak, azokra a lassú, négy hullámokra, amelyeket a természet valóban produkál. A warp buborék viszont nem természetes eredetű esemény lenne. És itt jön a reménysugár. Ha egy ilyen buborék nem Androméda közeli, hanem mondjuk a tejútrendszeren belül omlik össze, akkor a téridő hullámai sokkal erősebbek lesznek, és akár még a mostani detektorok is érzékelhetnék az alsóbb tartományokat. Ugyanez igaz a sebességre is. Minél gyorsabb a buborék, annál erősebbek a hullámok. Egy fénysebesség 30%-ával haladó buborék például sokkal brutálisabb téridőrezgést hozna létre, mint egy visszafogottabb, 10%-os sebességű verzió. De hát, mint már tudjuk, ezeknek az energiaigénye naptömeg kategória.
Tehát ha valaki ilyet használ, az vagy isteni lény, vagy valami egészen más. És még valami, még ha nem is tudjuk most érzékelni, az elmélet és a szimulációk már most arra mutatnak, hogy egy ilyen buborék halálhörgése eltérő mintázatot hagy a detektorainkban, mint bármilyen természetes esemény. Nem hasonlít sem fekete lyukra, sem neutroncsillagra. Nincsenek lecsengő hullámok, nincs rezgés utózengése, csak egy erős, éles, hirtelen zaj, mint amikor egy lufi pukkan, csak épp téridőből. Ez a furcsa, nem természetes jelensz, ami igazán érdekes, mert ha egyszer a LIGO vagy bármelyik jövőbeli detektor egy ilyen jelet fog, akkor az lesz az a pillanat, amikor el kell gondolkodnunk. Ez most mi volt? Egy ismeretlen asztrofizikai jelenség, vagy van, aki elszúrta a téridő buborékot egy másik csillagrendszerben. És ha ez utóbbi, nos, akkor lehet, hogy először halljuk meg valaki más hangját az univerzumban. Miért más ez, mint egy fekete lyuk összeolvadás? A gravitációs hullámok hallgatásában, ha lehet így fogalmazni, már van némi tapasztalatunk. A LIGO és társai az elmúlt évtizedben több tucat eseményt észleltek. Fekete lyukak és neutroncsillagok drámai találkozásait, kozmikus ütközéseket, amelyek megrázták a téridőt, és hangos kozmikus harangozásként hullámoztak át az univerzumon. De az összeomló varbuborék az valami egészen más. Hogy jobban megértsük, vegyünk egy példát. Ha két fekete lyuk összeolvad, az gravitációs hullámokat kelt, amik fokozatosan felerősödnek, majd egy hatalmas csúcs után szépen lecsengenek. Ez a lecsengő rész az úgynevezett ringdown, olyan, mint amikor egy harangot megkongatnak, és még hosszú ideig rezeg a levegő. Ez a ringdown szakasz az, ami biztos jele annak, hogy két nagy test összeolvad egyetlen új objektummá. Na most, az Alcubierre buborék halálának nincsen ilyen zenéje. Amikor a Oort-mező összeomlik, a folyamat nem egy új objektum létrejöttét jelenti, hanem egy buborék hirtelen megszűnését. Ez inkább olyan, mintha egy harang helyett egy léggömböt pukkasztanánk ki. A hang éles, rövid, intenzív. Nincs lecsengés, nincs utórezgés. Csak egy hirtelen, nagyon ismeretlen mintázat a gravitációs spektrumban. A kutatók, akik szimulálták ezt a jelenséget, úgy írták le a keletkező hullámot, mint egy fekete lyukak frontális ütközésének jeleit, de a végéről levágva. Ez az eltérés a ringdown hiánya, amit a detektoraink pontosan meg tudnak mutatni. A különbség tehát nem csak mennyiségi, hanem minőségi, mert az univerzum minden természetes eseménye, bármilyen vad is, valamilyen szabályosságot követ. Az összeomló buborék azonban mesterséges, vagy legalábbis nem természetes módon szervezett téridő torzulás. Ha ilyet észlelünk, az olyan, mintha valami idegen kéz nyúlt volna a világ szerkezetébe. Ez a különbség óriási, mert míg a fekete lyukak vagy neutroncsillagok esetében tudjuk, hogy mit várunk, addig a Volt buboréknál pont az ismeretlenség az izgalmas. Egy ilyen hullám nem illik semmilyen ismert kozmikus katalógusba. Olyan lenne, mint amikor egy régész teljesen új írásrendszert talál. Nem értjük, de tudjuk, hogy valaki írni próbált. És ez az, ami miatt egy ilyen jelet nem szabadna félvárról venni. Mert lehet, hogy a téridőben megjelent rezgés egy távoli civilizáció kudarcának nyoma, vagy egy szándékos téridő villanás, amelyet valaki azért keltett, hogy észrevegyük. Olyan lenne, mint amikor valaki nem rádión, hanem maga a téridő megbillentésével próbálja felhívni ránk a figyelmet. És hogy ne csak elméleti szinten beszéljünk, ha egy ilyen esemény tényleg megtörténne, észlelés esetén nem csak gravitációs hullámot látnánk, hanem valószínűleg másféle nyomokat is, például elektromágneses jeleket vagy neutrinókat. Ezek az úgynevezett multimessenger események, és ha valami ennyire különbözik a természettől, az pontosan ilyen lehet. Szóval a Oort buborék összeomlása nem csak egy új típusú esemény lenne, hanem egy teljesen új kategória, a természet és technológia határán.
Egy esemény, amely azt mondja, valaki valamit próbált, és mi pont elkaptuk a hangját. Mi történik az egzotikus anyaggal a buborék szétszakadásakor? A warp-mező nem csak egy torz téridőgömb, hanem egy fizikailag aktív, idegen anyagokkal felturbózott struktúra. Olyan, mint egy feszültséggel teli léggömb, amit nem héliummal, hanem negatív tömegű kvantumpokolgáccsal töltöttek meg. És ha ez a buborék szétpukkan, nos, nem csak téridő hullámokat hagy maga után. Ugyanis a kutatások szerint az Alcubierre buborék fala olyan anyagból állna, ami soha nem létezett természetes körülmények között. Negatív energiasűrűségű, taszító jellegű, ismeretlen tulajdonságú, egzotikus anyagból. Ez az anyag nem csak, hogy nem létezik a mi világunkban, de ha egyszerre szabadulna ki nagy mennyiségben, akkor annak lehetnek, mondjuk úgy, nagyon érdekes következményei. A buborék összeomlása után a szimulációk szerint ez az egzotikus anyag nem semmisül meg teljesen. Inkább szétszóródik, és pozitív-negatív energiaimpulzusokat szabadít fel, olyanokat, amelyek túlmutatnak a gravitációs hatásokon. Ez azt jelenti, hogy az esemény nem csak téridő hullámokkal üvölt az univerzumba, hanem fényjeleket, elektromágneses sugárzást, sőt akár részecskéket is kibocsáthat. Ezt nevezzük a tudományban multimessenger jelenségnek. Ilyen multimessenger eseményeknél a gravitációs hullámok mellett más típusú üzeneteket is kapunk, például fotonokat vagy neutrinókat. Ilyen jeleket figyeltek meg például neutroncsillagok ütközésénél is, amikor a téridő megremegése mellett valódi fényvillanásokat és részecskezáporokat is észleltek. De most képzeld el ugyanezt egy teljesen ismeretlen, mesterséges jelenségnél, egy egzotikus anyaggal teli warp buboréknál. A buborék falában tárolt negatív energia hirtelen megszűnik stabil formában létezni. Ahelyett, hogy zökkenőmentesen eloszlana, pitör, szétrobban, és valami teljesen újat hoz létre a környezetében. És itt jön a tudományos thriller csúcspontja. Ha ezt észleljük, akkor nem csak egy furcsa gravitációs jelet látunk, hanem valami sokkal konkrétabbat. Elektromágneses nyomokat, talán még részecske nyomokat is. Egyfajta kozmikus bűnügyi helyszínelés kezdődik. Ott a hullám, ott a fényvillanás, ott a neutrinó. És mindegyik ugyanabból az időpillanatból érkezik. Az univerzum azt súgja. Itt történt valami, amit még senki nem látott. De természetesen van egy bökkenő. Nem tudjuk pontosan, hogyan viselkedik az egzotikus anyag ilyen körülmények között. Nincsenek rá tapasztalataink, és még a kvantumelmélet határvidékein sem jártak olyan kutatók, akik azt mondhatnák, ja igen, ilyen anyag nálunk a laborban is előfordul. Ezért a szimulációk csupán feltételezéseken alapulnak. De, és ez itt a kulcs szó, ezek a feltételezések elég jól illeszkednek az ismert fizikai modellekbe. És ha már egyszer beindult a számítás, az elmélet önállóan elkezd működni. Ami különösen izgalmas, ha egyszer valóban megfigyelnénk egy ilyen eseményt, és nem csak a téridőre megésít, hanem a kísérő fényvillanást is, akkor tudnánk, hogy mesterséges forrással van dolgunk. Ez már nem csak sejtés lenne, hanem bizonyíték. És tudod, mi benne a legcsodálatosabb? Hogy ehhez nem is kell a közelbe mennünk. Nem kell oda mennünk, hogy lefényképezzük a buborékot, vagy megfogjuk az egzotikus anyagot egy cseppentővel. Elég figyelni, elég. Ha okosan hallgatjuk az univerzumot, minden hullámát és minden villanását, mert lehet, hogy valaki már régen üzent nekünk. Csak eddig nem voltunk elég éberek, hogy meghalljuk. Mit tanulhatunk ebből akkor is, ha soha nem látunk warp buborékot? Lehet, hogy soha nem fogunk érzékelni egyetlen egy összeomló téridő buborékot sem. Lehet, hogy a warp meghajtás csak matematikai játék, egyfajta téridő képregény, amit az általános relativitás lapjaira firkáltunk fel egy szabad délutánon. Lehet, hogy az egzotikus anyag nem létezik, és az idegenek, ha vannak is,
Soha nem használják ezt az utazási módot. És tudod mit? Ez egyáltalán nem baj. Mert az igazi érték nem abban van, hogy megépítjük-e a térhajtóművet, majd megfigyeljük-e a bukását, hanem abban, amit közben tanulunk. Mert amikor a tudomány a határait feszegeti, amikor a valóság peremén matat, akkor mindig hoz magával új felismeréseket. Még akkor is, ha az álom maga végül nem válik valóra. Gondolj csak bele, az, hogy egyáltalán el tudjuk képzelni a téridő manipulálását, az már önmagában csoda. Az, hogy le tudjuk írni egy voltmező viselkedését 4-dimenziós téridő szimulációkban, és képesek vagyunk gravitációs hullámokat becsülni egy hipotetikus buborékból, ez az emberi elme diadala. Ez nem sci-fi, ez tudományos bátorság. És ez a bátorság már most is termőre fordul. Az ilyen kutatások ugyanis nem öncélúak. A numerikus relativitás fejlesztése, a gravitációs hullámok finomabb megértése, a magas frekvenciájú detektorok megálmodása, ezek mind kézzelfogható technológiai hozadékokkal járnak. Ki tudja, talán épp egy warp-buborék szimuláció fejlesztése fogja megadni azt az algoritmust, amivel 10 év múlva egy fekete lyuk eseményhorizontját pontosabban modellezzük. Vagy egy gravitációs hullámjelből megtudjuk, mikor történt az első szupernóva robbanás az univerzumban. Sőt, van itt valami még mélyebb. A warp-mező gondolata nem csak a fizika jövőjéről szól, hanem a képzelet szabadságáról. Mert mit mond a tudomány, ha szembe jön egy abszurd ötlet? Nem elutasítja, nem kineveti, nem megbélyegzi, hanem azt mondja, rendben, nézzük meg, számoljuk ki, vizsgáljuk meg az elméleti keretek között, és ha ez az út zsákutca, akkor is tanulunk belőle. Ez a tudomány egyik legszebb arca, a kísérletező, kíváncsi, kételkedő, de mindig előrelépő természet, mert minden lehetetlen kérdés mögött ott lapul egy új nézőpont. Lehet, hogy a warp-hajtómű nem működik, de a keresés során megtanuljuk, hogyan hajlik a téridő, hogyan születnek a kozmikus hullámok, és hogyan működik a virágegyetem szövete. És talán egyszer, egy különös éjszakán, amikor a gravitációs hullámdetektorok újra csendesen figyelnek, valami különös mintázat tűnik majd fel. Egy rezdülés, egy hang, amit nem értünk. Valami, ami nem illik sehova. És akkor lehet, hogy újra elővesszük az Alcubierre buborék régi rajzait, újra lefuttatjuk a szimulációkat, és rájövünk. Valaki ott volt, valaki próbálkozott, valaki hagyott nyomot, és ha mégsem, ha semmi ilyen nem történik, akkor is megérte, mert a világ megértése nem csak a válaszokban rejlik, hanem a kérdésben is. És ebben a kérdésben vajon lehetséges-e fénnyel gyorsabban utazni, benne van az emberiség örök álma, átlépni a határokat, megérteni a megérthetetlent, és eljutni oda, ahol még soha nem jártunk. Ezért hát, még ha soha nem is látjuk felrobbanni egy idegen civilizáció téridő buborékját, mégis érdemes figyelni. Mert közben valami mást is hallhatunk, önmagunkat. Az emberiség visszhangját a téridő mélyéről. Egy halk, de kitartó hangot, ami azt mondja, keresd tovább. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a téridőn átívelő gondolatkísérletben. Remélem, sikerült közelebb hozni azt az izgalmas kérdést, hogy vajon érzékelhetjük-e más civilizációk nyomait, akár egy széthulló warp-buborék formájában. Ha van véleményed, gondolatod, esetleg kérdésed a témával kapcsolatban, írd meg bátran kommentben. Nagyon kíváncsi vagyok, ti hogyan látjátok mindezt. Ha szeretnél jobban bekapcsolódni a közösségbe, csatlakozhatsz a csatornatagsághoz is. Exkluzív tartalmak, szavazások és közös ötletelések várnak rád. Ne felejts el feliratkozni a csatornára, és ha nem akarsz lemaradni a következő kozmikus kalandról sem, nyomd meg a harangikont is. És persze, ha érdekelnek hasonlóan izgalmas tudományos kérdések, nézz szét a többi videó között. Rengeteg témát boncolgatunk közösen, a kvantumtudattól a fekete lyukak pereméig. Találkozzunk a következő videóban.
addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.